C'est le même problème avec moi. Nekem is ez a problémám. Mon niveau de vie est bien supérieur à celui d'un pauvre. Az én életszínvonalam sokkal magasabb a szegényekénél. Et souvent bien supérieur à celui moyen. És sokkal magasabb még az átlag. Et j'en ai honte. És ez szégyellem. Mais j'ai besoin d'une certaine nourriture. De szükségem van egyfajta táplálékra. Instruments ou appareils. Néhány eszközre, vagy Des computers, számítógépre. J'ai besoin de bien dormir. Szükségem van arra, hogy jól aludjak. Et je sais que bien d'autres n'arrivent pas à dormir et n'arrivent pas à manger. És tudom, hogy sokan nem tudnak hol aludni, és nincs mit enniük. Alors, ou bien je vis comme eux, Úgyhogy vagy úgy élek, mint ők, et je ne peux rien faire. és semmit sem tehetek, Parce que je suis pris par les besoins matériels quotidiens. mert akkor a szükségleteim között élnék, Ou bien j'accepte un certain standing vagy elfogadom azt az egyfajta jólétet, qui ne soit pas luxueux, amely nem luxus, mais qui me permette de remplir ma mission. de lehetővé teszi, hogy betöltsem a missziómat, a küldetésemet. En tout cas, c'est la spiritualité de Ignace de Loyola. Legalábbis Loyolai Szent Ignácnak ez a lelkisége. Il dit aux jésuites, tu ne pourras jamais vivre comme les pauvres. Azt mondja a jezsuitáknak, hogy sosem fogsz tudni úgy élni, ahogy a szegények. Accepte de vivre de manière à conserver ta santé Fogadd el, hogy úgy tudsz élni, hogy megőrzöd az egészségedet, et à être et à avoir tout ce dont tu as besoin pour ta mission. és hogy megvan mindened, amire szükséged van a küldetéshez. Mais souvent les religieux abusent. De sokszor a szerzetesek visszaélnek ezzel. On s'achète des trucs dont on n'a pas besoin. Olyasmiket is vásárolnak maguknak, amire nincs szükségük. Des choses chères. Drága dolgokat. Moi, par exemple, je ne me suis pas acheté un pantalon et une chemise depuis 40 ans. Én például 40 év óta nem vettem magamnak nadrágot vagy inget. Je prends les vêtements des pauvres, ou bien on m'offre. Ezt kapom ajándékba. Mais c'est pas pour ça que je m'estime pauvre, non. De ettől én még nem tartom magam szegénynek. Je dis, nous sommes des riches. Én azt mondom, hogy mi igenis gazdagok vagyunk. Et nous ne sentons pas ce que c'est que être pauvre. És nem is tudjuk, milyen az szegénynek lenni. C'est pour ça que Ignace de Loyola nous demande Ezért Loyolai Szent Ignác azt kéri, si l'occasion d'être privé de quelque chose, hogyha lehetőségünk adódik arra, hogy valaminek a hiányát megéljük, il faut s'en réjouir. akkor annak örülnünk kell. Et Saint Paul a un mot dans une de ses épîtres. Szent Pál is az egyik levelében, En latin, c'est esurire et abundare. Ça veut dire manquer de tout et avoir tout. azt írja, hogy minden hiányzik, és minden megvan. Quand j'étais en formation, Amikor képzésen voltam, il y avait un jésuite très célèbre en Égypte volt egy Egyiptomban nagyon ismert jezsuita, qui s'occupait beaucoup des pauvres de la Haute-Égypte aki nagyon sokat foglalkozott a Felső Egyiptom szegényeivel. et qui m'emmenait avec lui dans ses tournées. Elvitt magával a körútjára, Alors, dans une ville, il est reçu comme un roi és az egyik városban királyként fogadták. par le seigneur de la ville. A város elöljárója fogadta. Un palais, une table débordante de toutes sortes de mets, A palotában és az asztal roskadozott mindenféle javaktól. un lit comme ça. Hatalmas ágy volt benne. Le lendemain,
Másnap il va dans un village, elment egy másik faluba, ni palais, se palota, ni table servie, se megterített asztal, ni grand lit. se nagy ágy. Et il me disait, el sourire est abondare, manquer de tout et avoir tout. És azt mondta, hogy hát tudni kell szűkölködni, és tudni kell bővölködni. Accepter l'un et l'autre d'un même cœur. Ugyanolyan szívvel kell elfogadni mind a kettőt. Ça, c'est l'attitude de Saint Paul. Ez Szent Pál hozzáállása. 1 Corinthiens chapitre 7, 1 Korintusi 7. verset 27, je crois. Azt hiszem, hogy a 27. vers. Et il dit, usez de ce monde comme n'en usant pas. Azt mondja, hogy éljetek a világ javaival úgy, mintha nem élnétek vele. J'ai tout. Mindenem megvan. Merci mon Dieu. Köszönöm Istenem. Je n'ai rien. Semmim sincs. Merci mon Dieu. Köszönöm Istenem. Une petite histoire Egy történet, qui m'a appris le détachement. amely megtanított az elszakadásra. Un jour, on m'a offert un joli pullover gris. Egyszer nagyon szép szürke pulóvert ajándékoztak nekem. J'étais très content. Nagyon örültem neki. Quelques jours après, une tache d'huile tombe dessus. Néhány nappal később egy olajcsepp ráesett. Je me dis, zut! Azt mondtam, a csodába. S'il était tombé sur l'autre pullover, A másik pulóverre csöppent volna, ça ne m'aurait rien fait. az nem tudtam. Nouveau pullover! De pont az új pulóverre. Eh bien, c'était un message de Dieu. Ez Isten üzenete volt, Détache-toi de ton nouveau pullover. hogy tudjál elszakadni az új pulóverettől. Car nous nous accrochons tous à des petites choses. Mert mindannyian nagyon ragaszkodunk a kis dolgokhoz is. Et quelquefois le Seigneur permet que nous en soyons dépouillés. És az Úr néha megmutatja, hogy hogyan tudunk ezektől így megszabadulni. Donc si vous perdez quelque chose, Tehát ha valamit elveszítetek, soyez content. örüljetek neki. Parce que, à travers ça, Dieu vous libère. Mert ezen keresztül az Isten felszabadít titeket. Et si vous jouissez de la vie et que vous avez de quoi manger, És hogyha élvezitek az életet, és van mit ennetek, vivez ça dans un détachement intérieur. éljétek ezt is meg ilyen belső távolságtartással. Possédez comme ne possédant pas. Úgy birtokoljatok, mintha nem lenne a tiétek. Et il parlait aussi des gens mariés. És ugye ez érvényes a házas emberekre is. Parce que dans ce chapitre dont je parle, Mert ebben a fejezetben, amit mondtam, on lui pose la question, est-il mieux de se marier ou de ne pas se ugye marier? fölmerül a kérdés, hogy jobb-e megházasodni, vagy nem. Et il répond, l'important n'est pas de se marier ou de ne pas se marier. És az a válasz, hogy nem az a kérdés, hogy most megházasodni, vagy nem megházasodni. Que ceux qui sont mariés vivent comme s'ils n'étaient pas mariés. Akik házasok éljenek úgy, mintha nem lennének azok. C'est-à-dire que ce qui compte, c'est la liberté intérieure. Tehát a belső szabadság számít. Mais pour acquérir cette liberté intérieure, De ahhoz, hogy ezt a belső szabadságot megszerezzük, il est bon de temps en temps de se priver. jó néha egy kicsit tartózkodni valamitől, vagy megfosztani magunkat valamitől. Pour manifester que je suis libre. Ahhoz, hogy kifejezzem, hogy szabad vagyok. Alors, je ne sais pas quelle était la question déjà. Ah oui. La pauvreté. Il est bon que vous sentiez en vous cette souffrance. Ez jó, hogy érzed magadban ezt a szenvedést. Parce que beaucoup ne la sentent pas. Mert sokan nem érzik. Beaucoup ne comprennent pas ce que c'est que être pauvre. Sokan nem tudnak beleérezni, mi az, hogy szegénység, hogy szegénynek lenni.